tánccsoportom minden egyes órán átél. Nekünk, ami most itt van, Sümegen a Hotel Kapitány Hotelben egy hosszú hétvégés tánc, hétvégénk, egy tréningünk, egy bulink, és ennek keretén belül megkaptuk a felkérést, hogy esetleg a mai napon bemutathatjuk azt, amit mi igazán szeretünk. Úgyhogy fogadjátok nagyon sok szeretettel először a haladó tánccsoportunknak egy Child bemutatóját. Úgyhogy most következzenek ők. Most már maradj is,